Vizeink halbősége, kevés kivételtől eltekintve, sajnos évről évre csökken. Ennek különféle okai vannak, mint például a vizek szennyezettsége, a halak életterének csökkenése, az elektromos halászat, orvhorgászok, és természetes vizeinken a túlszaporodott kormorán populáció. Ezért aztán, ha eredményesek akarunk lenni, komolyan foglalkoznunk kell az etetőanyagokkal, és használni kell azokat. Pontosabban tudni kell azokat használni, mert manapság ez a sikeres horgászat alapfeltételévé vált. Az elmúlt évek alatt sokat változtak a körülmények, a horgászfelszerelések óriási fejlődésen mentek keresztül, és ez magával hozta az etetőanyagok minőségi és technikai fejlődését is. Természetesen itt is, mint a horgászat egyéb területén, a versenyhorgászok által kipróbált és használt keverékek jelentik a továbblépés lehetőségét. Ez a film nem különleges halfogó módszerek bemutatását tűzte ki céljául, hanem olyan etetőanyag keverési technikákat mutat be, amelyek nagyban hozzásegítenek minket sikeres horgászatainkhoz. Az eredményes békés halhorgászat az esetek döntő többségében elképzelhetetlen csalogató etetés nélkül. A halak szokásait, kapókedvét, a víz hőfokát és számtalan olyan szempontot kell figyelembe venni, amelyek jelentős mértékben befolyásolják a sikeres horgászatot. Mert szép az, amikor susog a nádas, csivitelnek a madarak, de ha nincs hal, akkor akár természetjárók is lehetnénk, és még azt a rengeteg cuccot sem kellene magunkkal cipelnünk. Ha egy jól összeállított keveréket megfelelő módon használunk, már is komoly lépést tettünk előre. De ha nem, esélyünk sincs a halfogásra. Az eredményes horgászat ritkán múlik csupán egy nagy dolgon. A titok nyitja a részletekben van. Tartsanak velünk, és megismerkedhetnek azokkal az apró, de nélkülözhetetlen műhelytitkokkal, amelyek az etető és adalékanyagok felhasználásával foglalkoznak. Filmünkben a Top Mix termékein keresztül mutatjuk be az etetőanyagok szakszerű összeállítását, keverését. A Top Mix jelenleg több mint 120 különböző termékkel van jelen a hazai piacon. Ez a széles spektrum egyaránt kínálja az olcsóbb etetőanyagokat, a minőségi versenyhorgászatban is bizonyított, kitűnő mintegy 22 féle kész etetőanyag keveréket. Megtalálható köztük az adalékanyagok, neves külföldi gyártókéhoz hasonló mennyiségű és minőségű színes skálája. Ezeket a kitűnő termékeket Pap József magyar bajnok sokszoros válogatott versenyhorgász, aki a magyar csapat tagjaként több világ- és Európa-bajnokságon vett részt, készíti és mutatja be önöknek. Most következő filmünk helyszíne a Top Mix dombóvári üzeme, és Pap József paksi horgászboltja. Etetőanyagok keverését azzal kezdeném, hogy megfelelő edény kell hozzá, lehetőleg olyan edény, aminek nincsen sarka, az etetőanyag nem rakódik bele. Erre alkalmasak a direkt etetőanyag keverésére készített vödrök, sarok nélkül. 2-3 kg etetőanyag keveréséhez alkalmas egy ilyen 17 literes vödör, ahhoz, hogy jól megkeverjük. Nagyobb mennyiséghez, 5 kg-hoz, 6 kg-hoz, 7 kg-hoz dézsát kell használnunk mindenképpen, ebben lehet szépen homogénra keverni az etetőanyagot. Ha még kevesebb etetőanyagot akarunk használni, akkor legfeljebb 2 kg etetőanyag keveréséhez alkalmas egy ilyen kis edény. Az etetőanyagok bemutatását az alapetetőanyaggal, a Basic Mix-szel kezdeném. Ez az etetőanyag arra szolgál, hogy etetőanyagot készítsünk bele aroma hozzáadásával, más adalékok hozzáadásával, ízesítsük, illetve más jobb minőségi etetőanyagokat higítsunk vele fel. Nem csak a Top Mix etetőanyagokra alkalmas, hanem más cégek etetőanyagait is föl lehet vele higítani. Készítsünk egy keveréket a Basic Mix etetőanyagból. Az etetőanyagok aromazáró csomagolásban vannak, a alapetető anyagok is, a minőségi etetőanyagok is. A Basic Mix etetőanyagnak egy enyhén pörkölt szaga van, ez a pirított magoktól adódik, és egy egész picit sós íze, ez szintén abból adódik, hogy a magokat megpirítottuk. Ha egy pontyos etetőanyagot
akarok készíteni a Basic Mixből, akkor ehhez mindössze aromát kell hozzáadnom. Egy tasak aroma 5 kg etetőanyag elkészítéséhez alkalmas. Hozzáteszünk arányosan a 2 kg etetőanyaghoz kevés aromát, ezt szárazon mindenképpen etetőanyagot porlaromákkal mindenképpen szárazon keverjük össze, ezért szükséges a nagy edény, hogy egészen homogénné tudjuk ezt keverni, és amikor már érezzük, hogy az etetőanyagban aroma teljesen el van keverve, akkor adjuk hozzá vizet. Azt, hogy pontosan mennyi vizet kell hozzáadni, ezt deciliterben vagy milliliterben megadni nem lehet, akkor mindig inkább egy kicsit kevesebb vízzel kezdjük a keverést. Körkörös mozdulatokkal nem gyúrjuk, tehát nem úgy, mint a tésztát, ilyen dagasztó mozdulatokkal, abból sosem lesz etetőanyag. Az etetőanyag akkor jó állagú, hogyha a belőle formált gombóc, etetőanyag gombóc egy kis nyomásra összeáll, ezt a vízbe be lehet dobni, levegőben nem esik szét, vízre érve a gombóc nem esik szét. Az, hogy menet közben, tehát süllyedés közben a vízben 20 csíkot, nem 20 csíkot, ezt a víz hozzáadásával, ragasztó hozzáadásával, súlyozással már majd tudjuk befolyásolni. A fenéken a gombócnak szép lassan szét kell oldódnia, hogy ezt az akváriumi felvételen látjuk. Az etetőanyagok további ismertetése előtt egy fontos adalékanyagot szeretnék bemutatni, amely a minőségi betettanyagok keverésének elengedhetetlen adalékanyaga, és ahhoz, hogy fel tudjuk használni keveréshez, előbb fel kell áztatni. Tortelmájsznak hívják, magyarul kukoricacsíra. Ennek általunk szeretett változata, ez a szép nagy lemezes lapkás tortelmájsz, sokkal kényelmesebb változata, amikor ez őrölve van, az őrölt tortelmájsz, és van egy top mix változata, kukoricacsíra pellets és őrölt formájában van, amikor a két anyagot föláztatjuk, a tortelmájsznak egy kellemes pirított illatát, és hogyha megkóstoljuk, ízét érezzük, amikor a kukoricacsíra íze és illata az olyan, mint amikor kimegyünk a kukoricaföldre, amikor érik a kukorica, letörünk egy csövet a teljes kukoricából, és beleharapunk. Tehát egy teljes kukorica íz és illatanyagot ad. Ezeknek a felvizezéséhez egy zacskó tartalmához kb. 2 liter vízre van szükség. Mind a 3 anyagot felvizezem. Annyi vizet kell rátenni, bármilyen mennyiségű tortelmájszról van szó, hogy az jól ellepje, ezt a vizet fel fogja szívni. A darabosnak idő kell, 20 perc, fél óra, amíg fölázik. Az őröltnek gyakorlatilag időre nincs szüksége, azonnal használható lesz. A Top Mix etetőanyagok termésskáláját 4 olcsó etetőanyag nyitja. Ezek ízek szerint a mogyorós, a mézes, a vaníliás és a pörkölt etetőanyagok. Víz hozzáadásán kívül legfeljebb élőanyagot célszerű hozzáadni, ha folyóvízen horgászunk, súlyozni kell. A mogyorosból bekeverek egy keveréket. A vizet én már gyakorlatból adom hozzá, mennyiséget szintén nem tudok mondani, ezt ki kell próbálni. A keverés szintén már bemutatott körkörös mozdulatokkal kell végezni. Akkor jó az etetőanyagunk, hogyha nem tapad a kezünkre, nem kell az etetőanyagból úgy kihozni a kezünket, mint a kovászból, nem áll össze gombócba, nem csomósodik össze, hanem nagyon szép, homogén lesz. Az etetőanyagban minden szükséges alkotóelem megtalálható, az angol morzsától kezdve az ízanyagokig, illetve a felszálló szemcsékig, ami arra szolgál, hogy a víz egy bizonyos rétegében liftező mozgásával a halakat oda csalogassa, illetve evésre csábítsa. Minőségi etetőanyagok ismertetésével folytatom. Ez a pontyos etetőanyag, ehhez párosul a keszeges etetőanyag, általános keszeghorgászatra alkalmas etetőanyag, illetve a feeder etetőanyag, ami speciálisan
önetetős, fiderkosaras horgászatra lett kifejlesztve. Ezekből az etetőanyagokból is keverek mintát, tehát kezdem a pontyos etetőanyaggal. Megpróbálom az zacskót föltépni, bár ez elég nehézkes, erős zacskók, aromazáró csomagolásban minden etetőanyag, így biztosítom azoknak a minőségét. Durva szemcsés, sőt egész nagy szemcsés etetőanyag. Láthatjuk benne ezeket a pelleceket, ez a Topmixnek egy terméke. Boilie pellets, a vízben nem esik szét, csak felpuhul. Ízesített és magas fehérje tartalmú anyagból készül. Láthatjuk benne préselt főtt kukoricát, nem ázik szét, felpuhul, és a fenéken nagyon sokáig megmarad, izgatja a hal fantáziáját, turkálja, és hát a ponty szereti. Minőségi etetőanyagokban semmilyen nyers adalék nem szerepel, tehát mondjuk natur kukoricára gondolok ebben az esetben. Nagyon sokféle kukorica van, főleg a pontyos etetőanyagokban, de ezek a kukoricák mind valamilyen szinten feldolgozottak, tehát főzött, pirított, aztán extrudált, aztán ahogy ezek a durva szemcsék vizet kapnak, még feldagadnak, még durvább szemcsés, tehát még öregebb szemcsézetű lesz az egész etetőanyag. Mint tudjuk, a pontynak a kedvenc ízanyagai közé a gyümölcsös ízek tartoznak. Ezek közül is elsősorban az eper. Miután az etetőanyagot megkevertük, egy kevés ideig, 10-15 percig hagyjuk pihentetni. Utána nagy valószínűséggel az etetőanyagot fel kell vizezni újra, mert a szemcsék magukba szívják a vizet. Masszív gombóc gyúrható, nehéz a gombóc, mivel pontyról lévén szó, fenékre kell etetnünk, gyorsan fenékre süllyed. Etetőkosárba gyúrva jól megtartja magát. Mind a kettőt vízbe teszem. Láthatjuk, szépen fenékre süllyed, és hogy fenékre ért, szinte azonnal kezdenek ódódni a szemcsék. Látjuk a felszálló szemcséket, igazából ez vonzza a halat. A keszeges etetőanyagról azt szeretném elmondani, hogy keszegfélék horgászatára kikísérletezett, kifejlesztett etetőanyag, szintén egész szezonban jó fogási eredményeket biztosít. Apró szemcsés az etetőanyag, angol morzsával és narancsos ízesítéssel, és egész édes etetőanyag. Bemutatom a feeder horgászathoz kifejlesztett etetőanyagot. Feeder horgászatnál nagy jelentőség van annak, hogy a feeder kosárból az etetőanyag gyorsan kioldódjon, ezért jó sok felszálló szemcsével és bomlást segítő anyaggal lett összeállítva. Bekeverek ebből is 2 zacskóval. Tapasztalataink alapján ez az etetőanyag elsősorban, és tényleg azt mondom, hogy elsősorban a kárászt és a pontyot ingerli. Leggyakoribb fogás ebből a 2 halfajtából van. Közepesen finom szemcsés, tehát azt is mondhatnám, hogy átmenet a keszeges és a pontyos etetőanyag között. Közismerten nagy halas aromával, a tutti frutti aromával illatosított és ízesített. Láthatjuk a szemcséket, láthatjuk benne ezeket a barna szemcséket, ez szójagranulátum, zöld angol morzsával. Teljesen homogén az etetőanyag, nem csomósodik össze, egy nyomással gombóc formázható az etetőanyagból. Bemutatom azt is, hogy feeder kosárba gyúrva és vízbe helyezve milyen gyorsan kioldódik bele az anyag. Láthatjuk, hogy szinte szétrobban az etetőanyag, sok felszálló szemcse, és ha mellé teszek egy gombócot, mert hát természetesen kézzel bedobva is lehet használni, szinte szétrobban a gombóc. Mert hát nem az a jó etetőanyag, amit ha vízbe dobom, még 2 hét múlva is ott van. Az a jó, hogyha szépen szétterül, esetleg a hal odaúszik, és a farkával csinál egy mozdulatot, akkor egy hatalmas felhőt alkot.
második csoporthoz tartoznak a laktó etett anyagok. A laktó az tejcukrot tartalmaz, aromájukat tekintve tejcukor van keverve vegyes gyümölccsel. Ez egy igen intenzív aromát eredményez. Ezt az etetanyag csoportot elsősorban hidegvízű horgászatnál, hidegvízi pecázásnál tudom ajánlani, és elsősorban az intenzív aromaanyaga miatt. Ebben a csoportban 3 etetanyag tartozik, a laktóponty, a laktókeszeg és a laktóbusa, amelyet kifejezetten a busahorgászat számára készítettem. Érdekessége az, hogy a benne lévő algakivonattól az etetanyag zöldre színeződik. A többi etetanyagtól eltérően ezt kifejezetten hígra kell keverni, ahhoz, hogy a vízben, a víz felszínén alkosson felhőt, mert hát a busa víz közt táplálkozik. Ahhoz, hogy ez kellőképpen híg legyen, jó sok vizet kell hozzáadagolni. Apró szemcsézete miatt nagyon sok vizet vesz fel. Tulajdonképpen sneci etetőanyag szintre kell fölkeverni. Az etetőanyag zöldre színeződött, egész puha, egész híg, zöld szemcsékkel. Aztán látjuk ezeket a fehér szemcséket benne, ez pattogatott kukorica, mint tudjuk az egész könnyű anyag. Ez szolgál arra, hogy az etetőanyagot víz közt megtartsa, mint egy lebegtessel. Az etetőanyagot most vízbe dobom, és látjuk, hogy micsoda hatalmas felhőt húz. Az egész vizet elködösíti, mint hogyha a víz algás, zöld algás lenne. A következőkben a Topmix kínálatának 10 olyan etettanyagát mutatom be, amelyek teljesen különlegesek. Egyrészt összetételük miatt, másrészt aromázottságuk miatt, és harmadrészt pedig teljes halfaj specifikusságuk miatt, illetve egy részük, amit majd később kerül bemutatásra, alkalmas versenyhorgászat céljára is. A 2 zöld zacskós etetanyaggal kezdeném. Az egyik a sajtos etetanyag, amely kifejezetten folyóvízre készített etetőanyag. A másik az amúr horgászatához készített etetőanyag, amelyet rögtön be is keverek, és közben elmondom róla, hogy az etetőanyag teljesen aroma nélküli. Ha megnézzük, sötét zöldes, barnás színű, kizárólag növényekből készült, tartalmaz kaprot, petrezselymet, sáskivonatot. A legmelegebb, legdöglöttebb vizeken próbáltuk ki. Kifejezetten jól fogható vele a ponty és az amúr. A többi etetőanyaghoz képest lényegesen kevesebb vizet vesz fel. Szemcsézete, mivel nagy halat akarunk vele fogni, ennek is durva. Bekeverés után mindenképp célszerű egy fél órát állni hagyni, hogy az adalékok, ezek a magok, növényi anyagok, ezek felázzanak egy kicsit. De látható, hogy így is jól megáll az etetőanyag. Illatát tekintve olyan, első benyomásra, mint hogyha kovászos uborkát szagolnánk. Nagyon szeretek folyóvízen horgászni, ezért a kedvenc etetőanyagom a sajtos etetőanyag, amely kifejezetten folyóvízre készült. 17% sajtot tartalmaz, parmezán sajtot, és aromát nem tartalmaz, tehát kivontás után, hogyha érezzük a sajtszagot, az a sajttól van. Az etetőanyagot lekeverem, mert van egy-két érdekessége, amit érdemes mutatni. 2 kg etetőanyagot keverek, és ez nem véletlen. Az etetőanyag egyébként egy közepesen durva szemcsés etetőanyag, sok piros angol morzsával. Ez arra szolgál, hogy majd a fenéken a gombócokat szétbomlassza, és hogyha megszagoljuk, jó büdös parmezán sajtszaga van. Igazi parmezán sajtszaga. Mivel kifejezetten folyóvízre készült az etetőanyag, ezért
Az etetőanyagnak ki kell bírni a folyónak a sodrását, nem szabad, hogy a víz elvigye. Le kell súlyozni, időnként több méter mélyre kell vele etetni. Olyan az összeállítás az etetőanyagnak, hogy körülbelül ugyanannyi sódert bír el, mint amennyi az etetőanyagnak a súlya. Tehát 2 kg etetőanyagot kevertem be, ehhez 2 kg sóder kell. Folyóvízen én mindig a sódert használom, mindig ezt részesítem előnybe az etetőanyag súlyozásához, ugyanis az agyaggal, földdel ellentétben ez az etetőanyagnak az apró szemcséit nem köti meg, sokkal nehezebb, mint a föld. És hát a folyóknak az alja általában sóderos. Ha az etetőanyaggal ezt összekeverem, természetesen szárazom, mindenhol egyenletesen legyen bent sóder. Még mindig jó büdös sajtszagú. Kézről lemosni nem lehet, lekopik róla egy nap alatt körülbelül. Itt is célszerű bekeverés után egy 10-15 percet állni hagyni az etetőanyagot, utána rá kell majd vizezni. És hogyha most az etetőanyagból gyúrok egy gombócot, azon kívül, hogy természetesen nem tapad a kezemhez, jó nehéz etetőanyagot kapok, amely ha vízbe bedobom, száguld le, mint egy darab kő száguld le a fenékre. És mint látjuk, ez az etetőanyag ilyen mértékű nehezítést elbír. Sőt, hogyha igazán folyóvízre készítem, eredményesen akarok vele horgászni, akkor még célszerű hozzá némi csontkukacot pakolni, még azt is elbírja. Ez még a fogóságát még növeli. Több éves tapasztalat alapján elmondhattam, hogy az etetőanyaggal elsősorban márna, paduc és jász fogható. Azon kívül, ha van a környéken dévérkeszeg, kifejezetten a nagy testű dévér fogható meg. Állóvízi horgászatát is tudom ajánlani. Nyáron, mikor igen meleg van, úgy mondhatnám, hogy majdnem megbudjan a víz, akkor célszerű ezt bevetni, és különösen nagy testű halak, méghozzá nagy testű pontyok csalogathatók oda vele. Arányszámot, hogyha mondanom kellene, mondjuk 10 használatból 6-szor kifejezetten bejön a sajtos etetőanyag. Láthatók bent a csontkukacok, kavics-szemcsék, sok olajos mag, krizalisz darabok. A folyóvízi etetésnél egy ilyen gombóc kb. 20 percig marad egybe a vízbe, azaz 20 perc alatt bomlik szét, és ahhoz, hogy tudjuk, hogy milyen gyakran kell etetni, célszerű azt csinálni, hogy etetés után gyúrunk egy kis gombócot, és magunk mellé bedobjuk a vízbe. Ott pontosan látszik, hogy a gombóc mennyi alatt bomlik szét. Az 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 időszak, ami után rá kell aztán etetni az előző alapozó etetésre. A lilazacskós etetőanyagok csoportjába 3 etetőanyag tartozik. Ez a Schnetzis etetőanyag. Küszhorgászatához ajánlott sok krizaliszt tartalmaz. Mint tudjuk, ezt a hazai küszök ezt nagyon díjazzák, és ugyanúgy, ahogy a küszös kaját szoktuk keverni, hígra kell keverni, egész hígfolyósra kell keverni, mivel rövid bottra horgászunk küszre, és folyamatosan szórni kell a vízre. A etetőanyag nagyon jó felhőt húz a vízbe, folyamatos etetésnél egész nagy felhőt tudunk kialakítani, amiben a küszök úszkálnak, és ott meg tudjuk őket fogni. A másik lilazacskós etetőanyag, ez az aszalt gyümölcsös, konkrétabb nevén aszalt szilvás etetőanyag. Az aszalt szilva elnevezést azt onnét kapta, hogy nagyon sok aszalt szilvát és aszalt szilva aromát használok a készítéséhez. Mint tudjuk, a ponty és amúr szereti a gyümölcsös ízeket, és ez különösen nyáron igaz ez, amikor hozzájuthat a vízpartján lévő gyümölcsfákról is a gyümölcshöz. A készítéshez nagyon sok egyéb aszalt gyümölcsöt is használok, barackot, almát, fügét.
Most pedig Sherman László, sokszoros magyar válogatott, aki sok esetben képviselte a magyar színeket nemzetközi versenyeken is, a Top Mix teszthorgásza, bemutatja önöknek pontyos keverékét. Ma az egyik kedvenc halunk a ponty horgászatához szeretnénk elkészíteni egy általam kiválónak tartott receptet, ami a Top Mix etetőanyagból készül. Először is kezdeném az egyik legfontosabb részét, az áztatott kukorica csírát, amit egy órával előtte beáztatunk. A pontyok nagyon imádják a különféle gyümölcsös etetőanyagokat, ami az idei év slágere, az aszalt szilvás, amit más etetőanyaggyártó még nem készített, és végre elkészült. Bemutatnám, így néz ki, és nagyon kellemes illata van. Ebből a kétfajta etetőanyagból állítjuk, ez az alapja. Egy kis préselt kukorica, az öregebb pontyoknak a kedvence. Aztán ebből a kukoricából is hozzászólunk egy keveset. Egy kicsit feldúsítja, megemeli. Aztán az angol morzsa különböző színekbe, mindenféle méret, nagyság. Mivel a hal igen kíváncsi, és előszeretettel oda gyűlik az minél színesebb, nagyobb szemcsékre. Aztán egy kis tökmag, adalék, pirított tökmag. Aztán egy speciális magmix, ami 4-5 féle pirított mag őrölt változata, ami nagyon kellemes illatot biztosít a hal számára, amitől szinte megbolondul. Az egészet összekeverjük egyenletesen. Már most látszik, hogy ez a színkavalkád, aminek egyetlen ponty se tud ellenállni. Imádni fogják. Van egy kis aromát. Mivel hogy az aszalt szilvás etetőanyaghoz a fahéjas. Mert az azt mondják, hogy a szilvás gombóc is akkor finom, hogyha van benne egy kis fahéj, vagy rajta. Mikor az egészet összekeverjük, akkor mehet hozzá az áztatott kukoricacsíra. A jó kukoricacsíra olyan, amikor megszagolja az ember így beáztatva, mint amikor a friss, teljes kukoricát megszúrja az ember, és így végigcsurog az ujján a kukoricaolaj, meg a kukoricának a belső része. Az a lényeg, hogy nem szabad gyömöszölni az etetőanyagot, szépen hagyni, hogy morzsolódva keverődjön el. Egy kis élő anyaggal még meg lehet bolondítani. Jelen esetben légypondról. Ezzel a csontival is összekeverjük. És amikor össze van gyúrva a gombóc, és így szép lassan kezdenek kimászkálni belőle, úgy néz ki a gombóc, mintha szőrös lenne. És nagyon imádja a hal. Így már látszik, hogy kezdenek is kimászni a kis bogarak belőle, és így ketté szedjük, akkor látjuk, hogy milyen sok alkotó részből milyen szép színes etetőanyag. Például itt a kezemben, ez egy aszalt szilva darab, ami bizonyítja, hogy nem ilyen műanyag aromákkal van, hanem természetes adalékokkal és gyümölcsdarabkákkal van ellátva. Sajnos a szagos videófilmet még nem találták ki, mert hát itt mindenki elkábult tőle, olyan illata van.
lila zacskós etetanyagok harmadik etetőanyaga a meccs etetőanyag, kifejezetten versenyhorgászatra készített etetőanyag. Ha ezzel etetünk, minden halat odahoz az etetéshez, az aprótól a nagy testűig. Ezt az etetőanyagot bekeverem, mégpedig a korábban előkészített tortenmájsszal fogom bekeverni. A tortenmájsz azon kívül, hogy igen finom kukorica illata van, pirított kukorica illata van, azon kívül segít minket abban is, hogy az etetőanyag nem szárad ki. A felhasznált mennyiség a tapasztalatokból kiindulva 5 kg etetőanyaghoz szoktunk egy zacskó tortenmájszt bekeverni, 2 kg etetőanyaghoz körülbelül 1/3 kell felhasználni. Mivel most kevés etetőanyagot kevertem be, ezért egyszerre rakom bele tortenmájszt. Egyébként folyamatosan kell adagolni, sokkal kisebb lépésekben, mint a vizet, ahogy adagolom. Mert hogyha egyszer adagolom bele, akkor egy nagy gyurmát kapok, amit rendkívül nehéz elkeverni, eloszlatni. Mivel a ponty magyarországi viszonylatban kukoricával találkozik leggyakrabban, illetve a kukorica származékokkal, ezért a pontyos etetőanyag kukoricabázisra épül. A kukoricák mindenféle előgyártott, előkészített fajtájából készül. A keszeges etetőanyagok alap összetétele a piskótára épül, az édes piskóta ízekre épül, és egy különleges aromakeveréket, mondhatnám fűszerkeveréket használok a keszeges etetőanyagokhoz. Ezt úgy hívják, hogy spekulácius. A spekulácius egy fantázia név, amely sok fűszert tartalmaz. Ha pontosan emlékszem, 14 féle fűszerből áll össze. Fahéj bázisú az etetőanyag, tartalmaz fehérborsot, szegfűborsot, ánist, koriandert és is sorolhatnám. Közben az etetőanyagot összekevertem. Helyes bekeveréssel az etetőanyagnak így kell kinéznie. Tehát még áttörés, rostán való áttörés nélkül is teljesen homogén, szép szemcsézet, nincsenek bent nagy gümecsek, nagy piskóta, csomók. Egy nyomásra az etetőanyag összeáll, kézre nem tapad rá. Attól függően, hogy milyen nedvesre keverjük, tudunk vele etetni felhősen, tudunk vele etetni fenékre is. És hát természetesen, hogyha még eredményesebbé akarjuk tenni a horgászatot, akkor ehhez is élőanyagot kell adagolni. Az etetőanyag homogén szerkezetű, azonban előfordulhatnak még a gondos keverés ellenére is olyan részek benne, amelyek nem érintkeztek kellőképpen a vízzel, vagy nem érintkeztek kellőképpen egymással, ezért célszerű az etetőanyagot áttörni. Az etetőanyag áttöréshez ezt átöntöm egy kisebb vödörbe. Egy etetőanyag törőszitát fogok. Az etetőanyag törőszitánál arra kell figyelni, hogy az etetőanyagnak milyen a szemszre szerkezete. Ha egy pontyos etetőanyagot akarok áttörni a szitán, akkor az egy jó nagy szembőrségű szitát kell használni. Hogyha az etetőanyag ettől finomabb, akkor elég hozzá természetesen egy finomabb szita is. Azért használom az áttöréshez a dézsát, mert erre nagyobb szitát tudok rápakolni, gyorsabban elkészül az egész művelet. Természetesen vannak olyan sziták is, amelyek a kis vödörre használhatók, az kevesebb etetőanyaghoz teljesen megfelelő, azonban ez így lényegesen kényelmesebb és gyorsabb művelet. És hogyha versenyen vagyunk, versenykezdés előtt, igen szűkös az a 2 óra, ami rendelkezésre áll a kipakolásra. A törést nem is folytatom tovább. A különbséget szeretném én is megmutatni, hogy egy áttört etetőanyag és egy nem áttört etetőanyag között milyen lényeges különbség van. Ez az etetőanyagnak a vízben való oldódásakor is nagy különbség. Az etetőanyagok ismertetését az ezüst zacskós extra etetőanyagokkal és az arany zacskós HP
high protein etetőanyagok ismertetésével fejezzük be. Az extra D-véres etetőanyag egy világos színű etetőanyag, amely kifejezetten D-vérkeszek horgászatához lett kikísérletezve, kifejlesztve. Világos színe miatt kifejezetten a nagy testű halakat vonzza. Nagyon jól lehet használni az etetőanyagot a csepeli versenypályán, nagyon jól lehet használni a velencei tavon, és a velencei tavon is különösen akkor nagyon jó, amikor víz közt felhősen etetünk, tehát a fenékről fel akarjuk csalni a D-vért, akár 1 méter magasságig fel lehet csalni a D-vért. A másik etetőanyag, levűzacskos, az extra pontyos etetőanyag, nagyon-nagyon durva szemcsés etetőanyag. Egy kicsit barnább színű, mint az extra D-véres etetőanyag, egy közepesen barna színhatást érünk el vele, hogyha vízzel összekeverjük. Az aromája egy különleges aromakeverék, amely jó édes hatást kelt. A topmixes pontyos etetőanyagok közül bármelyikkel nagyon jól keverhető. Nagyon sokan használják az extra pontyos etetőanyagot az extra D-véressel összekeverve, és nagyon jó fogási eredményeket érnek el vele. Ezt tudni kell még azt, hogy az extra D-véres etetőanyag az általam használt spekulációs aromával van ízesítve, amíg az extra pontyos, tehát ezekkel az édes aromákkal van összedolgozva. Egyébként a topmixes etetőanyagok közül az extra pontyos áll a legtöbb alkotó részből, 19 alkotóeleme van az etetőanyagnak. Egy különleges etetőanyagot tartalmaz ez az acskó, extra pörkölt névre hallgat. Egy jó magas fehérje tartalmú etetőanyag, amely pörkölt magvaktól, illetve egy kevés pörkölt aromától nagyon intenzív csalogató hatású, az etetésen nagyon gyorsan odahozza a halat. Egy sötét színű etetőanyag, amely bekeverve természetesen még sötétedik. Az etetőanyagban lévő narancssárga angol morzsa szemcsék nagyon látványossá teszik bekevert formájában. A pörkölt etetőanyagot szintén bármelyik etetőanyaghoz, mint egy aláfestésként az ott lévő ízekhez hozzá lehet keverni, azonban hozzákeverését én tapasztalatom alapján elsősorban az édes aromásítású etetőanyagokhoz javaslom, tehát nem a gyümölcsöshöz, nem a pontyoshoz. Másik kedvenc etetőanyagom az Extra River etetőanyag. Ez az etetőanyag a többi folyóvízben előforduló hal horgászatához lett készítve, tehát D-vér, ponty, márnát is nagyon jól oda csalogatja. Az Extra Riveres etetőanyag már bekeverve is nehéz etetőanyag, tehát hogyha összekeverjük vízzel, gombócot formálunk belőle, közel olyan hatást vált ki, mint hogyha már össze lenne keverve nehezékkel, sóderral. Az aranyzacskós HP etetőanyagoknak 40% körül van a fehérje tartalma. Ebből egyértelműen következik az, hogy magas tápértékűek, elsősorban akkor igazán hatásosak, amikor már hideg a víz, illetve melegszik a víz, tehát a halaknak magas fehérje tartalmú táplálékra van szükségük ahhoz, hogy az átvészelt telet, illetve a kezdődő nyarat, a tavaszt jól bírják. Színben, mert hát mind a kettőnek az alapját a kukorica glutén képezi, közel egyformák. A keszeges etetőanyag az lényegesen apró szemcsézetű. A pontyos etetőanyagnak az aromája az mogyorós pisztácia vanília keverékéből készült. A D-véres etetőanyagnak az aromája az maradt a hagyományos spekulációs aroma, és ezt egy kis naranccsal megbolondítottuk. Megkérem Vászegi Balást, magyar ifjúsági bajnokot, a magyar ifjúsági válogatott tagját, hogy mutassa be a csepeli Csőhidi pályán használt etetőanyag keverékét. Egyik legkedvesebb módszerem a rakósbotos D-vérhorgászat. Ezen belül az egyik legkedvesebb pályám a csepeli Csőhidi pálya, amire most egy speciális etetőanyag keveréket fogok bemutatni. Ez áll 2 kg extra D-vérből, két kg HP D-vérből, fél kilogramm magbixből, ez pirított őrölt magva keveréke, fél kilogramm sárga angolmorzsából, és egy zacskó vanília aromaporból. Az etetőanyagok összeállítását a száraz összekeveréssel kezdeném.
Mindkét dévéres etetőanyagnak erőteljes fahéjas illata van, amit a vanília aromaporral egy kicsit majd meglágyítok, és a dévérek számára még vonzóbbá fogok tenni. Sárga színe miatt főleg a nagyobb testű dévéreket szelektálja. A magmixer még fogósabbá tudom tenni. Először jól összekeverem szárazon az etetőanyagot. És akkor szépen lassan kis adagokban elkezdem hozzá a vizet adagolni. Fontos az etetőanyag keverése közben a körkörös mozdulat, nem jó, hogyha marcingoljuk, esetleg gyúrjuk, mert ezzel sokkal csomósabb lesz az etetőanyagunk, mint hogyha normálisan kevernénk. Az etetőanyag kész lett, de ahhoz, hogy teljesen homogén legyen, át kell rostálnunk. Egy közepes méretű rostán fogok rostálni, ez megfelelő arra, hogy homogén legyen az etetőanyagunk. Itt láthatjuk a teljesen homogén, átrostált etetőanyagot, ez csomómentes, egy nyomásra összeáll, ugyanakkor ugyanolyan nyomással szét is morzsolható. Ez a fenéken is ugyanígy fog elterülni. Még a másik, ez is elég homogén, de nem annyira, mint az előző, kisebb csomók láthatók benne, és nem annyira vonzó halak számára, mint egy átrostált etetőanyag. Az adalékanyagok ismertetését a legszínesebbel, az angol morzsával kezdem. Az, hogy piros, sárga, zöld, narancssárga az angol morzsa, ez attól függ, hogy milyen vízen, milyen halra akarjuk ezt használni, milyen testű halakra akarjuk használni. Az a jó angol morzsa, amelyet, hogyha a vízbe szórunk, annak egy része rögtön lesüllyed, egy része úszik a víz tetején, és egy része pedig liftezik. Ugyanis az angol morzsát arra használjuk, részben arra használjuk, hogy az etetőanyagot a vízbe juttatva azt segítsen szétdobni, szétbomlasztani. Erre a célra szolgál az angol morzsa, ami lesüllyedt fenékre, ott szépen szétterül. Aztán az angol morzsának egy másik része mozog víz közt, ez a halakat fogja csalogatni, mert látja ezt a színes kavalkádot, és bármennyire hihetetlen a halak valamilyen szinten látják az árnyalatokat talán, nem is a színeket. Egy része pedig fölúszik, ez szintén arra szolgál, az etetőanyagot víz közt mozgassa. És amit mondtam, hogy ad az angol morzsa jó, tehát amelyik lesüllyed, és utána az szép lassan megdagad. Itt a másik akváriumban látjuk azt az angol morzsát, amelyet körülbelül egy fél órája, 3 órája tettem vízbe, és az előzőhöz képest legalább 3-szorosára, 4-szeresére dagadtak a szemcsék. Tehát az etetőanyagot ezzel is bomlasztja még, hogy duzzad, dagad, tehát feszíti szét. Ez az angol morzsát én személy szerint Olaszországból hozom be, ugyanis Olaszországban kitalálták, hogy ennek milyennek kell lenni, hogy kell kinézni, milyen legyen a színe, milyen legyen az állaga. Ezt itthon kísérletezni teljesen fölösleges volt, sokkal egyszerűbb volt behozni és így a piacra tenni. Az etetőanyagok talán nem olyan szép színes összetevője, mint az angol morzsa, de talán a legfontosabb összetevője az olajos mag. Az olajos magok közül 3 szoktunk használni etetőanyagok készítésénél. A
kendermagot, a lenmagot és a repcemagot. Leggyakrabban a kendermagot használjuk. Azt hozzá kell tennem, hogy minden olajos magot kizárólag pirítva célszerű használni, ugyanis hogyha nem pirítjuk meg az olajos magot, úgy tesszük az etetanyagba, az egész etetanyagnak zöld szaga lesz. Ezt nem tudom máshogy kifejezni, olyan, mint hogyha a füvet összetörnénk a kezünkbe, azt szagolnánk, tehát az egész etetanyagnak olyan szaga lesz. Hogyha ezt megpirítjuk az olajos magot, akkor egyrészt ezt a fű szagot, fű ízt kikerüljük, másrészt az egész etetanyagnak egy nagyon kellemes, pörköltes illata lesz, amely igen vonzó a halak számára. Ezért az összes általam forgalmazott mag meg van pirítva, és mellé öntöm a repcemagot. Így jól látszik a magok közti különbség, melyik hogy néz ki. Akkor van jól megpirítva egy mag, hogyha szánkba vesszük, elrágjuk, ugyanis én is csinálom, és egy nagyon kellemes pirított ízt érzünk, és nincs agyon pörkölve a mag, tehát nem égetett a mag, így jól kijön az összes aromája. Amíg az angol morzsát 5-10% között ajánlom használni az etetőanyagok készítésénél, addig az olajos maggal el lehet menni 20, akár 30%-os mennyiségig is. Ahhoz, hogy ne kelljen mind a 3 magot megvásárolni, kialakítottam egy keveréket, egy Magmix néven futó keveréket. Ebben a Magmixben mind a 3 itt bemutatott olajos mag darált állapotban megtalálható. Továbbá pirított kukoricát használtam még hozzá, pirított szezámmagot és egy kevés pirított tökmagot. Egy szakmai titkot még ehhez elárulok. Használok adalékanyagként egy gyógynövény mag kivonatot, ezt úgy hívják, hogy ligetszépe. Ez azon kívül, hogy a hal nagyon szereti, még nagyon jól össze is ragasztja az etetőanyagot. Itt ezek a fekete szemcsék, itt ezek a ligetszépe magok. Aztán forgalmazunk még kendermagot, őrölt kivitelben. Természetesen ez is pirítva van. Nagyon nagy olajtartalma van a napraforgónak, ezért etetanyag keveréséhez keveset célszerű használni, 5% körül. Egyébként az olajos magok azok azért szükségesek, mert a halakat etetjük, főleg verseny folyamán folyamatosan etetjük. Olajtartalmuk miatt a halaknak a bélműködését fokozzuk ezzel, és tovább maradnak éhesek. Nagyon hatásos anyag a pirított mogyoró. Elsősorban dévér horgászatához használjuk. És a darálása, az őrlése, hogy ilyen állapotba kerüljön, ez a legnehezebb. Rendkívül ragad. Ezt vizsgálják leggyakrabban az állategészségügyisek, mert hogyha a mogyoró nem friss, akkor egy toxikus anyag képződik belőle, egy aflatoxin, amely ha nem friss a mogyoró, akkor 2 kg ilyen toxinnal fertőzött mogyoró egy kisebb tónak a halállományát ki tudja pusztítani. Ponty kárász horgászatához rendkívül ajánlott, rendkívül hatásos a tökmag. Mivel teljesen friss és jó tökmagból készül, étkezési minőségű tökmagból készül, ezért a színe, mint aki látott már tökmagot, azt tudja, hogy zöldes színű, egy picit a pirítástól barna, és az összes mag közül talán ennek van a legkellemesebb illata. Használok még dejót, és ezt igazából nem az olajtartalma és nem az benne lévő olajok miatt használom, hanem a dejó készítéséhez használnak egy fűszert, egy görög fűszert, amit főnigréciainak hívnak. Ennek van egy nagyon különlegesen jó és erős dió illata, tehát amit napraforgóba belekeverjék ezt a főnigréciait, tulajdonképpen ez adja azt a dió illatát, és ezt a halak etetőanyagban nagyon szeretik. Ennek igazából ezért van jelentősége. Ezt is ide öntöm a szélére, talán még van itt egy kis hely. Nos, hát ezek az olajos magok, amiket az etetőanyag készítésénél használok. A Topmix etetőanyagok alapját attól függően, hogy az pontyra vagy keszegre készül, 2 csoportra osztom. Az egyik a kukorica és a kukorica származékok,
a másik pedig az édes termékek, a piskótalisztek, süteménypiskóták, mézes kalácslisztek. A Top Mixnél a kukoricát azt csak a legolcsóbb etetőanyagnál használom simán, kukoricadara formájában, be az etetőanyagba. Legnagyobb szerepet a feldolgozott kukorica termékek kapnak. Így például a pirított kukoricadara. Ez látható, hogy a sima kukoricadarához képest lényegesen sötétebb színű, amíg a kukoricadarának egy liszt illaton kívül semmilyen más illat aromája nincs, addig egy pirított kukoricának kijön az igazi finom pirított kukorica illata. Aztán használok még az extra dévéres etetőanyagnál olyan kukoricát, amelyet előtte megfőzünk, megszárítunk, majd ledaráljuk. Ez egy ilyen édeskés kukorica illatot, egy édeskés teljes kukorica illatot ad. Aztán a pontyos etetőanyagok legfontosabb alapanyaga a kukorica csíra. Ezt itt most őrölt kivitelbe mutatom. Nagyon szereti a ponty. Ennek van egy granulátum változata is forgalomban. Azt lehet használni magával naturként, etetőként, csuzlival belövöldözni a horgászhelyre, és az a vízben néhány perc alatt, 10 perc alatt szépen szétbomlik, és ezt a kukorica illatot árasztja magából. A pontyos etetőanyagoknál az ízre inkább az aromákat használom ízesítésre, azonban ha egy kicsit édesebbre akarom az etetőanyagot csinálni, mint például az extra pontyos etetőanyagot, az mindenképpen a mézes kalács lisztet használom. Egyrészt, mert ennek van egy kis ragasztó hatása, másrészt pedig egy nagyon kellemes mézes fűszeres illata, és íze természetesen, amelyet a ponty szeret. Az etetőanyagoknak a másik a keszeges változataihoz a piskótákat, a piskótaliszteket használom. Ezek főképp sütemény piskótából indulnak ki. Én ezt a komplett keveréket ízesítem, aromázom, de azért, hogy a piacon erre a vásárlóknak ne legyen szükségük, elkészítettem a piskótáknak a fahéjas változatát, a mogyorós változatát, aztán létezik vaníliás piskóta, létezik csokis piskóta, létezik mézes piskóta, létezik citromos piskóta. Ez mind attól függ, hogy ki milyen ízesítéssel szeretné elkészíteni az etetőanyagát. Az etetőanyagoknak a harmadik alapanyaga, és ez mindkét etetőanyagra, a pontyosra és a keszegésre is igaz, az a zsemlemorzsa. A zsemlemorzsa mennyiség, hogyha etetőanyagot készítünk, ez a 30-tól akár az 50%-ig is terjedhet. A zsemlemorzsának is van egy pirított változata, amit kétszer sült lisztként lehet megvásárolni. Ez a zsemlemorzsának a kiváló illatzamatanyagát a pirítással még fokozza. Sötét színe miatt sötét színű etetőanyagok készítéséhez javasolt. Mint mondottam, a zsemlemorzsa akár 30-50%-os mennyiségben használható az etetőanyagokhoz. A kukorica származékok a pontyos etetőanyagoknál kitölthetik a másik 30%-ot, illetve keszeges etetőanyagoknál a piskóták a zsemlemorzsa mellett akár a másik 30%-ot is kitölthetik, de ha más alapanyagot is teszünk hozzá, mindenképpen figyeljünk arra, hogy a pontyos etetőanyagnál tényleg a kukorica és kukorica származékok legyenek hangsúlyban, legalább azt abban a 30%-os variációban, és a keszegeseknél pedig mindenképpen a piskóták legyenek hangsúlyban, és itt is akár 30-40%-ig is elmehetünk. A piskótáknak egyébként rendkívül édes íze van. Különleges etető adalékként említeném meg a parmezán sajtlisztet, amely 100%-os parmezán sajtból készül. A sajtot megszárítjuk és őröljük. A sajtos etetőanyagoknak, folyóvízi etetőanyagoknak az alapját képezheti. Megemlíteném még a glutént, amely magas fehérje tartalma miatt nagy tápértékű etetőanyagok készítéséhez alkalmas, és mind a kettőt együttvéve alkalmasak bojli készítésére. A sajt az a sajtos bojli készítéséhez aroma helyett, tehát alkalmazunk sajtot, a glutén pedig, mivel tudjuk, hogy a bojlit azt nagy fehérje tartalmú anyagokból készítik, hát itt 68%-os fehérje tartalomról van szó, mindenképpen a bojli készítés alapanyagaként is meg lehet említeni. További adalékként említenék meg kettőt, préselt főtt kukoricát. A kukoricát magas nyomású gőzön megfőzzük, ezáltal kijönnek az ízanyagai, ezeket egy présen átnyomjuk, hogy lapos legyen, majd megszárítjuk.
Ennek az etetanyagba betöltött jelentősége a szemcsemélete. Nem ázik szét, csak a vízben felpuhul, fajsülő miatt a fenéken van, és hát ezt a pontyok, nagytestű halak szedegetik össze. Ennek a apróbb változata az ugyanilyen eljárással készült buza, amelynek szintén a szemcsemélete miatt van jelentősége az etetőanyagban. Használható keszeges etetőanyaghoz is, használható pontyos etetőanyaghoz is. Én a Topmix termékekben ezt a keszeges etetőanyagok egy részénél használom. Különleges termékeim a pelletszek, amelyek azért mágikus pelletszek, mert nagyon sok felhasználási lehetőségük van. Először is talán azt mondanám el, hogy miből készülnek. Ezek a pelletszek, ezek tulajdonképpen boili pelletszek, boili alapanyagból készülnek, ami magában foglalja azt, hogy magas fehérjetartalmuk van. Ezt a fehérjetartalmat, ezt a kukorica gluténnel érjük el. Boili jellegük miatt a pelletszek a vízben nem oldódnak szét, tehát hogyha a pelletszet a vízbe szórom, mint ahogy ezt most megteszem, a másik két pellec, ez tegnap került vízbe, tehát egy napos vízben lét után a pelletszek ugyanúgy egyben maradnak. Egyetlen egy dolog történt velük, hogy a pellec felpuhult. Készülnek epres, rákos, sajtos, vaníliás, mézes ízesítésben. Felhasználási lehetőségük, etetőanyagba adalékként használom őket. Ebből kifolyólag természetesen használhatók önálló etetésre is, ízük, aromájuk ehhez elegendő. Be lehet szórni kézzel, be lehet lőni csuzlival a horgászat helyére, és kiválóan alkalmasak boilizásnál előetetésre. További felhasználási lehetőség, hogy mint a boilit fölkötjük a horogra, létezik szilikon karika, amiben ezt belefűzve a horogra lehet tűzni, és hát a legegyszerűbb megoldás, egy fúrógéppel átfúrjuk, cérnát kötünk rá, és fölkötjük a horogra. Adalékanyag a löszös agyag, a barna agyag, és adalékanyagunk még a mosott kavics. Arra célra szolgál, hogy az etetőanyagot lesúlyozza. Etetőanyagban 10-től 40-50%-ig használhatjuk. A sóder mosott, tehát a szemcséken nincsenek porok. Ennek akkor lesz jelentősége, amikor a következő felhasználását, csontkukac ragasztásánál történő felhasználását fogom bemutatni. Kétféle földet forgalmazok, az egyik a löszös agyag, a másik a barna agyag. A löszös agyag szemszerkezete egy picit durvább, mint a másik, a barna agyagé. A fajsúly is egy kicsit kisebb, agyagtartalma is kisebb, mint a másiké, ezáltal nem kötődik, nem ragad annyira. A löszös agyagot használjuk akkor, hogyha etetőanyaggal azt akarjuk elérni, hogy nagyon gyorsan szétbomoljon, illetve akkor, hogyha azt szeretnénk, hogy az etetőanyag vízbe dobva még húzzon egy nagyon szép felhőt is. Továbbá akkor használjuk a löszös agyagot, hogyha szúnyoglárvával akarunk hasonlóképpen felhősen etetni, megfelelő állagúra keverve, már a vízreérés pillanatától kezdve húzza a csíkot. A másik agyagot, a barna agyagot, a francia neve Terre de Rivière, folyóvízi agyagként is emlegetjük. Ez egy jó nehéz, kövér agyag. Ez kövér ebben esetben azt jelenti, hogy zsíros, jól tapadó agyag. Mindenképpen fenékren való horgászatnál kell használni. Nagyon sok szúnyoglárvát elbír. Használható etetanyag nehezítéséhez is. Fontos az agyagnak a nedvesség tartalma. Arra vigyázok a gyártás és csomagolás során, hogy az agyagnak olyan nedvesség tartalma legyen, amelyet zacskót kibontva gyakorlatilag rögtön lehessen használni. Az zacskóba nyúlva az agyagot megfogom, összenyomom, rögtön összeáll gombócba. Ez azért, mert az agyag nagyon finom szemcsés, tehát jó zsíros az agyag. Igazából további vizezést nem igényelne. Ha ledobom fenékre, hallatszik, jól koppan, gyakorlatilag egybe marad az agyag. Az eljárás során, ahogy készítem az agyagot, azért ilyen finom szemcsés, mert ezt őröljük az agyagot. Felhasználás előtt
szitán való áttörést nem igényel. Ha a nedvesség tartalma valakinek nem tetszik, más elképzelése van, az agyagot fel lehet vizezni, vödörbe töltjük, fogunk egy újságpapírt. Az újságpapírnál fontos az, hogy ne színes magazin legyen, mert az nem igen engedi át a vizet. Sima hirdetési újság, napilap. Ezt ráterítjük az agyagra, úgy, hogy egy ilyen kis edényt képezzen. Fogunk egy kevés vizet, attól függően milyen nedves agyagot akarunk készíteni, mondjuk egy ilyen zacskó agyag az 2 kg, ehhez célszerű olyan 1 deci, 1,5 decire való vizet tölteni. Ezt a vizet ráöntjük az újságpapírra, egy kicsit esetleg megkeverjük, és félretesszük másnap reggelig. A víz az újságpapíron keresztül olyan lassan szivárog be az agyagba, hogy az nem áll meg az agyag felszínén, hanem az agyag teljes keresztmetszetébe oldalt mindenfele szépen szétterül, egy teljesen homogén, felvizezett agyagot fogunk kapni. A gyorsabb módja, az agyagot egy lényegesen nagyobb edénybe töltjük. Hát én ezt csak spriccinek hívom, ilyen virágöntöző készülék lehet. És szépen egyenletesen az agyagra spicceljük a vizet. Itt is az a fontos, hogy a vizet osztassuk el az agyag felletén egyenletesen, ne képezzen ilyen sárlugót, és akkor ezt körkörös mozdulatokkal, ahogy az etetőanyagot keverjük, szépen fölkeverjük. Egyszerre a vizezést nem lehet megoldani, sárgumac lenne belőle, folyamatosan 3-szor, 4-szer, 5-ször, 6-szor igényeknek megfelelően kell ezt a műveletet is elvégezni. Itt már látszik, hogy gombócok képződnek az agyagban, tehát vizesedik az agyag. Az ellenőrzést azt úgy lehet elvégezni, hogy jó vagy nem jó. Fogunk egy agyagdarabot és összenyomjuk. Ha az összeáll, jól összeáll, akkor ez már használható. Ahhoz, hogy szúnyoglárvát tudjunk beletenni, egy kissé nedvesebb agyagot kell csinálnunk. Ezt körülbelül ezzel a 3-szori felletten való vizezéssel el is érem. Tehát ez az az állag, ami én szerintem ahhoz jó, hogy a szúnyoglárvát belekeverve a vízbe juttassuk, mint csajt. Mindkét agyagra igaz az, hogy ha etetanyagba használjuk fel, akkor a száraz etetanyaghoz keverjük hozzá, és úgy nedvesítsük fel az etetanyaggal együtt. Az etetéseknél elkerülhetetlen a ragasztók használata. Kétféle ragasztót gyártunk, az egyik a csont- és szúnyogragasztó, a másik az etetőanyagragasztó. Hogyha a csalinkat, a csontkukacot és a szúnyoglárvát olyan messze kell beszórni, ahova kézzel nem tudjuk behajítani, csuzdival nem tudjuk belőni, akkor ezt a csalanyagot összeragasztjuk. Leggyakrabban a csontkukacot ragasztjuk, nagyon ritkán a szúnyoglárvát. A csontkukac ragasztásához, hát először is csontkukac kell. Fontos, hogy a csontkukacot tisztítsuk meg a rajta levő portól. Rászorunk egy kevés port, ezt összekeverjük, vagy összerázzuk, majd megnedvesítjük. Ezek aztán egymáson összedörzsölik a ragasztót, és teljesen gyúrható, formázható, lőhető etetőanyagot adnak. Látjuk, hogy a csontkukacok összeragadnak. Ebben a formában nagyobb távolságra be tudjuk dobni, illetve csuzlival nagyobb távolságra be tudjuk lőni. Ahogy a vízbe érnek és lesüllyednek a fenékre, a ragasztó lassan feloldódik, a kukacok szét tudnak mászni, és
nagyon nagy csalókadó hatással vannak a halakra. Másik variációja az, amikor nehezítő anyagként sódert adunk a csontkukacokhoz. Megmutatom azt is, hogy kell összeragasztani. Teljesen mindenilyen sorrendben. A sódert és a csontkukacot egybeötjük. Ezt először összekeverjük. Nagyon nagy keverést nem érdemes bevinni, mert a kő a súlyánál fogva úgyis mindig a kukacok alá kerül, de azért először egy kicsit homogenizáljuk. Ugyanúgy ráöntöm a ragasztóport. Ezt egy kicsit összekeverem. És ugyanúgy bevizezem. Majd megint összekeverem. Tehát itt összeragadt a csontkukac a sóderral. Ha másikkal összehasonlítom, ebben látszik a kő, és hát súlyra lényegesen nehezebb. Sokkal messzebbre tudom belőni, az áramlás nem viszi el, gyorsan fenékre ér, nincsenek kiszóródó szemcsék szinte, és hát ez folyóvízen is alkalmas etetési mód. Megmutatom ennek a csont- és szúnyogragasztónak még egy nagyon praktikus, másik, mondhatnám, szokatlan felhasználási módját. Ha úgy döntünk, hogy elmegyünk folyóvízre horgászni, csinálunk egy etetanyag keveréket. Ezt az etetanyag keveréket, mivel folyóvízen horgászunk, egy kicsit megsúlyozzuk sóderral. Hogyha azt szeretnénk, hogy jól összeálljon a gombóc, sokáig tartson az etetés, akkor az etett anyagra rászorunk egy kis ragasztót. Nem sokat, csak annyi, hogy a feletére egy keveset. Ezt összekeverem, és ebből már is egy olyan kemény, sokkal lassabban bomló etetanyag gombóc gyúrható, amely bomlási ideje a normál etetanyagnak többszöröse lehet. Az etetanyag ragasztásához használjuk még a PV1-et, egyszerűen bele kell keverni az etetanyagba, főleg folyóvízi etetanyagba, és jól összeköti az etetanyagot. Ami számunkra talán érdekesebb, a etetanyag ragasztó. Ezt használhatjuk a szokványos módon, etetanyagba, száraz poralakba belekeverhetjük. Használhatjuk úgy, hogy a már megkevert etetanyagnak a tetejére rászorva, azt összekeverjük, és így ragasztja össze az etetanyagot. Van egy érdekes ragasztási mód, amikor nem etettanyagot ragasztunk össze, hanem mondjuk szemes anyagot ragasztunk össze, és ezt a szemes anyagot nem csak magába akarjuk összeragasztani, hanem esetleg akarunk hozzátenni csontkukacot, aztán esetleg akarunk hozzátenni egy kis sódert, hogy mélyebbre menjen, sőt, még aromázhatjuk is. Ezt a következőképpen csináljuk. Fogunk egy doboz kukoricát, amiről előtte leöntjük a levet, ezt bele szórjuk egy edénybe, ehhez szórunk egy kis csontkukacot, ugye hát ettől gusztusosabb falat halnak már nem kell, de hogy ez le is süllyedjen, még esetleg gyorsan lesüllyedjen, teszünk hozzá egy kis sódert. És attól függően, hogy natur akarjuk, tehát maradjon a kukorica íze ennek a keveréknek, vagy valahogy aromázni akarjuk, attól függően vagy választunk olyan etetanyag ragasztót, amely már aromával elő van kezelve, tehát mondjuk választunk egy vaníliásat, vagy ha ilyet nem akarunk, akkor választunk egy natur etetőanyag ragasztót, akkor megmarad a teljesen jó kukoricaízünk, tehát mondjuk választunk egy natur etetőanyag ragasztót, ezt erre rászórjuk, és hogyha én ehhez a vaníliás ízhez egy kis epret is akarok tenni, mert pontra vadászunk, akkor teszek rá mondjuk egy kis eperaromát. Ezt az egészet így szárazon először összekeverem. Majd egy kevés vízzel a ragasztást elősegítem. Nekem szerencsés helyzetben vagyok, mert itt a keverés fölött nagyon jól érződik a kukorica illat is, és nagyon jól érződik az eper illat is. Gyúrhatok belőle egy kézzel gombócot, ez nem tapad a kézhez.
de akár ha nagyobb gombóccal akarok etetni, ezt 2 kézzel is meggyúrhatom. És akkor szép nagy etető gombócunk van, amiben van kukorica, van csontkukac és van aroma. Megköszönjük figyelmüket, remélem, hogy nagyon sok értékes és hasznos információval szolgálhattunk. A Topmix teljes választékát katalógusunkban megtekinthetik. Még egyszer köszönöm, és viszontlátásra a vízparton! Pap József horgászboltja Paks belvárosában, a Dózsa György út 17A-ban várja a horgásztársakat. Az etetőanyagokon túl a horgászfelszerelések teljes választékát, napi, heti és éves jegyeket kínál a Dunára a Shimano márkabolt.